Látod? Így húzom ki belőle a vonalokat. Mert ez a gancsa. Az egyik a gancsa, és másik a gancsnő. Ezen is ide, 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 és most jön a teste. Ilyen itt a teste. Lerajzolom a lábait. Ilyen gömb az egyik lába, és egy ilyen másik, és egy ilyen gömb a harmadik. De még nincsen kész. Még egyszer rajzolok lábakat. Itt meg egy ilyen gömb. Itt is egy ilyen gömb. Itt is egy ilyen gömb. De alulra vastag rudakat, egy kis gömböket, színes gömböket. Alulra is ide meg, ilyen hosszú. Lábakat, így. Látod? Itt vannak a lábai. Körbe vannak lábai. Tessék, itt van a szarvaskák. Itt van a szarvaskáj.